Egyre magasabb nappali értékeket mérhetünk a hétvégéhez közeledve Vajdaságban, csak elszórtan lehet záporokra számítani, ennek ellenére többnyire kellemes, napos időben lesz részünk a továbbiakban. Ma éjszaka derült lesz felettünk az ég, csapadék nem valószínű. Vajdaság szerte átlagosan 3-4 fokos minimum értékeket mérhetünk a hajnali órákban. Csütörtökön napos, gomoly felhős időre készülhetünk, egy-egy gyenge zápor néhol előfordulhat, helyenként élénk lehet az északi-északnyugati szél, hajnalban egyes helyeken gyenge fagy előfordulhat, napközben 15-16 fokot mérhetünk a legmelegebb órákban. Pénteken eleinte napos, száraz időre van kilátás, majd délután megvastagodik felettünk a felhőzet, elszórtan záporok is lehetnek, délutánra 18 fokig emelkedik a hőmérséklet. Szombaton a napsütést több-kevesebb gomoly felhő zavarja meg, megélénkül az északkeleti szél, 20 fok körüli nappali csúcsokra lehet számítani. Vasárnap többnyire napsütéses, kissé felhős időre van kilátás, csapadék azonban nem valószínű. Napközben 21 fokig emelkedik a hőmérséklet, míg hétfőn akár 23 fokig is felkúszhat a hőmérő higanyszála. A szomszédos országokban sem kell csapadéktól tartani holnap. Többnyire mindenütt kitisztul az ég, és sok napsütés várható. Szarajevóban és Kolozsváron hűvösebb lesz, mindössze 11-12 fokot mutat majd a hőmérő, átlagosan viszont 16-17 fok lesz a délutáni órákban regionális szinten.